Sziasztok srácok, várok! A mai napon Rivals-ben hasznos dolgokat fogok nektek bemutatni. Olyan dolgokat fogok nektek bemutatni, mint például, hogy olyan, hogyha nem közelharci késesek vagytok, mint én, igen, bevallom, egy ideig voltam nem közelharci késes, de most már az vagyok. De igen, régen nem voltam az, és megtörtént az, hogy ez lettem, de amikor sulis voltam, bár úgy értem, hogy sulis, úgy értem, hogy mondjam, nem mentem oda az ellenfélhez, hanem megfogtam, elbújtam és megöttem, hogy sniperoltam. Ilyen dolgok. Aztán miért megint más? Hát mikor beállítok bármelyikét, nem? Azt hiszem, hogy igen. Na, tegyük fel, az első nem a Dax, hanem a Contruson, nem is tudom ennek mi a neve, így csak így mondtam. RPG-vel könnyű, Dagger, tegyük fel, Daggers, kéz, és nem. Legyen egy ilyen lockdown, ez amúgy pont hogy jó. Ide kell pakolni 500 darabot. Hol ment a többi? Hol áll? Várjatok. Szóval elbújkálós lockdown-ra. Mondom, milyen dolgokat így hozol. Sniper. Nem olyan mondom, de Daggers, az is jó amúgy. Fist. Bomba. Na, szóval ezt is sokáig nem értettem. Igen, a kézzel duplát tudunk ugrani. A Daggers-el duplát tudunk ugrani. De tudsz olyat, hogy dupla ugrás, Daggers és puff. Dupla ugrás, Daggers. Tehát amikor így vagy, kettőt ugrotál, tehát csak egyszer meg kell nyomnod. Igen. Na ebben az esetben hova kell menni? Na, figyelj, két helyre dobhat téged a map, csak és két helyre. Az egyik az lehet ez, így fogsz így állni. Kidob téged a map, semmi gond, nincsen. Ez is jó amúgy. Így válsz, elkezded itt menni, meglepjük az ellenfélt. Így mész, csúszol egyet, és ha már ő nézi, hogy te hol vagy, ide valahogy felpróbálsz így a Daggers segítségével jutni, és akárha később lesz nagyon hasznos, de ki is megfolhatod az ellenfélt. Na, ez egy hasznos dolog volt, ha onnan indulsz. Ha innen indulsz, látszik ilyen oszlopot. Figyelj, itt van ez a fehér, én úgy szoktam, hogy ez a fehér mellett erre, itt ahol most ilyen X-ek jelennek meg, ennél a mapra így ráugrok. Innen, mivel duplát tudunk ugrani, erre a lépcsőre egyből felugrok. Erről a lépcsőről fontos, hogy ne megfogjuk és. Na, én most Daggerszezek, hanem meg kell fogni, hanem nem így megfogod ezt így át tudsz ugrani ebből ezekkel a kezekkel, hanem igen, azt kell tegyed, hogy megfogod a bombát. Itt
Nekem van most már több mint 10 tanítványom Magyarországon is, és Angliában is tanítottam embereket. Hát Magyarországon 10 tanítványom van, azoknál majdnem mindegyik eljátszotta azt, hogy amikor mutattam, nem tovább nyomták, hanem megfogták és nyomták egyszerűen. Egyszerűen csak elkezdték nyomni ezt. Egyszerűen csak megnyomták és eldobták a bombát. Az a lényeg, hogy a kezedbe robbanjon fel, tehát nyomjad. Nyomod, egyből a kezedbe veszed a izét, így mész, és ezt elcsesztem. Igen, ez nagyon nehéz, már van, amikor oldalra elkezd húzni, tehát amikor véletlenül berepülsz a hátam mögé, onnan már nem is tudsz. Na, de nagyon fontos, tegyük fel, eldobta a bombát, repülsz hátra. Ilyenkor elő kell vegyed egyből a kezed, amint repülsz hátra, hogyha pedig látod, hogy oda fogsz repülni, akkor nem szükségletes. De innen sokkal esélyesebb, hogy fel fogsz repülni. Ha ráugrasz a hordóról erre, így felmész a lépcsőn, itt lesz a nehezebb ügy, dupla ugrás daggers, és így... Istenem! Szóval, újra. Dupla ugrás daggers, felrepültél ide. Innen is teheted ezt. Ha oda mész, nagy észre nem kell majd, de itt fel tudsz így menni. Na innen tökéletes ellenfélnek állsz. Háttal vagy. Innen megfogod egyből újra a kezed, kimész oldalra és bemész mögé. Először a snipert, és tegyük fel, hogy ott az, ott az ellenfél is. Már nem is néztek. Na, de menjünk is szerintem egyelőre még csak vissza. Figyeljetek, mutatok itt is egy dolgot. Erre is fel lehet ugrani, erre a ballonra. Itt. Itt nagyon jó, mert itt az ellenfél nagy észre ott azon nagyon többet fog nézni, mint hát ott a fent vagy a ballonon. És jössz, és pak, megkülheted egyből az ellenfél. Ballonról nem nagyon fog észrevenni, mert nem gondolnás, hogy éppen az ellenfél a ballonon van fent. Én is, amikor megláttam elsőnek, hogy az emberek a ballonon vannak, azt hittem, hogy ezek csalók. Na, szerintetek be fogunk jutni. Na, ebben az esetben fent vagy ballonon, itt már csak azt tudnád megvárni, hogy megfogj és visszamenj oda, és akkor onnan. De mi icorka puncurkák vagyunk, ezért át fogunk vissza oda menni. Megpróbálunk, legalábbis megpróbálunk level-upolni. Ez egy nagyon nehéz dolog. Jó, visszafuttunk. Igen. RPG innen azért is jó, mert ha ide mész, akkor egyből így meg tudod ítélni. Onnan egyből nem kell várjadni. Én hülye, hogy a bombát hoztam, és akkor itt válogatom, hogy végre. Kupítom újra. Na, nagyon kis fel. Megpróbálunk oda megint felugrani. Na, itt kezdődnek a bajok. Várjál, gyorsan Lici, vár be, plusz vagy mi ezt a ballon. Bevárnék itt a ballon, és...
Hol volt a ballon? Ott volt a ballon, ember. Na, igen. Ezt is megtehetjük. Most hozok egy kis RPG-t. Ó, hála. RPG azért jó, mert minden át tudod magad ide lőni. Ez a loadown nagyon jó loadown, mert ha az illető észrevesz, hogy sniperes, akkor csak visszalövi egyből, Uzival pedig ránézve és ja, ez nem is Uzi, de hülye vagyok. Ne! Jó, úristen, de beszartam. Amúgy majd nem sokára megmutatom, hogy hol van a jumper. Szerintem már ebben a videóban is meg fogom mutatni. Attól függ, hogy várja az időt. Na szóval. Figyelj. Beteszem. Így leszem a szóból. Ciao, ott vár téged, hogy hol vagy már, te meg. Amellem, now. Na, szóval menjünk is rá elsőnek a jumpadekre. De nekem már megvan a jumpad, ezért úgy fogom nektek mutatni, hogy tudjátok, hogy hol van. Itt van nekem a jumpad. Barátom azt szokta a jumpaddel csinálni, ezt figyeld, nézzétek. Ide tesz egy jumpadet, ide tesz egy jumpadet, és valamilyen így. Baszd be! De hülye ez a csávó. Ebben neki mi a jó? Azt így meghal, kibaszódik a pályáról? Ez mentés volt. Felmentettem magam. Na, kezdjünk is az elsővel. Az elsőhöz, hogy tudjátok a jumpet hol van, ezt meg kell tanuljátok. Így, átmentek erre. Oh. Sokszor még nekem sem sikerül, azért mert van, amikor eltol így a levegő, tehát nagyon nehéz egy dolog. Most megpróbálom nektek. Ja, igen, és van egy pont, ahol már meghaltak, ezt mondani akartam. This is Santa hotspot. Elrepültek. No fucking way. Marad az RPG, marad a dagger, marad a izé, és te jössz. De... Még a végén énekeltem le magamon, nem tudok sehol semmit. De igaz, 81-es az azért így. Na, és akkor most már lefutok. Megyek, ja. Itt megfogjátok RPG-t, látok szélen, erre felmentek. Amúgy itt szoktak lenni minden helyen ilyen kis üzengetések, például ha itt vagytok ezen a részen, akkor itt van, itt eszem, hogy neko vuzi hai. Na ezt hai, ezt nem is így szokta. Minecraft-ban a zombi, amikor így megsebezett, hogy na, itt kell menjetek, mentek előre, és
itt lesz a jumpadünk. Na, menjünk is át a második pályára. Amúgy, ha valaki tudja, szóljon már nekem, hogy kell állítani ezt az útművet, mert mindig csak kívánok. Fia, hogy kell magadat bevetni? Na. Megmutattuk az első jumpedet. Minden videóban egy jumpedet fogok mutatni. Na, sziasztok, srácok, lányok.